Hé, drágám, gyors kérdés. A Google férfi vagy nő? Nő, mert nem hagyja, hogy befejezd a mondatot, mielőtt javaslatot tenne. Te mindig a legrosszabbat választod. Micsoda loser. Ja, talán ezért választok buta embereket. Ez rólam szól? Felejtsd el, csak vicceltem. Na jó, jól nézek ki, vagy rosszul? Mind 2. Hogy érted ezt? Rosszul. Köcsög. Senkit sem gyűlölnek jobban, mint azt, aki kimondja az igazat. Mi a fene? Platon mondta. Komolyan, csak vicceltem. Tudod, hogy gyönyörű vagy. Jobb is, különben újra gondolnám ezt a kapcsolatot. Na, ne fenyegetőzz itt nekem ilyen jó dolgokkal. Oké, komoly kérdés. Mi lenne, ha befogadnánk egy kígyót? Egy kígyót? Komolyan mondod. Aha, szerintem tök jó munka lenne. Kinek is pontosan? Nekünk. Olyan lenne, mint egy kis kaland. Inkább rémálom. Nem élek egy csúszómászó hüllővel a lakásban. De gondolj csak a sok cuki fotóra, amit csinálhatnánk. Köszi, inkább nem gondolok bele. Jól van, legyél ilyen. Akkor majd találok mást, aki velem jön a kígyós kalandokra. Szóval szakítasz velem? Igen, a kígyó miatt. Aha, biztos van valami más gond is. Igen, van. Mi az? Mondd el, drágám. A kígyó 20 centi hosszú és vastag.